Tisztelt miniszter úr, tábornok és tisztelt urak, hölgyeim és uraim, kedves vendégeink! Méltó esemény az idén 160 éves haderő és a 70. születésnapját ünneplő magyar légierő számára. Annak a magyar honvédségnek és légierejének méltó ünnepe, amely a tradícióira épít, és mint ahogyan mai nap is bizonyítja, folyamatosan fejlődik, modernizálódik. Olyan új képességekkel rendelkezünk, amelyek hatékonyan járulnak hozzá a NATO és az Európai Unió biztonságának szavatolásához. A társadalom méltán ismeri el a honvédséget és a katonákat. Magyarország az Európai Unió és a NATO tagjaként olyan haditechnikai adottságra tesz szert, amely a két szervezet és tagállamainak biztonságát tovább erősíti. A repülőgépek hadrendbe állításával javul NATO kompatibilitású, hosszabb távon megbízható haditechnika áll a rendszerbe, hiszen a Gripen a harci repülőgépek legújabb nemzedékét képvisel. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A Gripen program sokkal több, mint egy egyszerű repülőgép vásárlás. Modernizáció, 10 éves komplex logisztikai támogatási és kiképzési program, amely jelképe is lehet a megújuló magyar honvédségnek. E fejlesztési terv keretein belül áll majd hajtredembe a ma átvett Gripen flotta is. Ugyanígy újul majd meg a magyar honvédség gépjármű parkja, és ilyen módon lesznek felszerelve a magyar katonák korszerű kommunikációs eszközökkel az elkövetkezendő esztendőkben. Thank you very much, hölgyeim és uraim, szálljanak a Gripenek jó széllel!